itt van, meg aki ezután érkezik. Megint csak egy ilyen gyors menet közbeni bejelentkezés. Most ugye nappal, illő módon, mert hogy megyek a Füleshez, és ugye hát eljött a nagy nap, vége lett a munkahétnek, éjjel letettem a lantot, egyébként lefekvésig pakoláztam, meg még délelőtt is elég sokat pakoláztam, ott hátsó ülésen van egy hatalmas praktikeres szatyorban a cucc, amit viszek magammal, mert ott egy rögtönzött kétkamerás filmforgatást fogunk művelni a Fülesnél, nem élőben, hanem az egy utólag megtekinthető szerkesztett videó lesz. Szép napokat akárki vagy. Nem tudom, hogy jön elő még egyszer. Bot Gergő előjött nagy nehezen. Tehát ugye ezt már meglebegtettem az előző live-ban, hogy lesznek ilyen akkumulátor cserélgetős videók, csak most egy kicsit profibban akarjuk megvalósítani, hogy tényleg látható is legyen, bele lehessen nagyítani. Piatkó Miklóst is üdvözlöm, kolléga urat, meg mindenki egyebet, aki még itt van a csatornán, és hogy 22 néző, és még csak 7 live van. Ros Bence, ha jól látom, téged is üdvözöllek. Ne haragudjatok, most megint így autózás közben az lesz a műsor, hogy nem nagyon tudom én ezeket olvasni, meg reagálni rájuk legfőképpen. Mert hát ugye a vezetésre kell oda koncentrálni, az is egy külön szép történet volt, hogy mire ezt a live-ot elindítottam a telefonon, piros lámpáknál mindig egyet nyomtam rajta, vagy kettőt, ameddig lehetett. Hát aztán nagy nehezen megszületett a kis Jézus, ugye. Jól megszívtam ezzel a belső sávval itt az Üllői után, és folyamatosan jönnek hátulról, tehát nem nagyon bírok sávot váltani. Most meg már nagyon értelme sincsen, de minden esetre az a lényeg, hogy kimentem a szélsőbe, mert hát itt az a probléma, hogy az M5-ös fele kanyarodnak balra sokan, és hát ez nekem kiment a fejemből, hogy egy kis sűrűbb forgalmat fog eredményezni. Hát persze ilyenkor, hogyha időre kéne valahova menni, olyankor mindig valami történik. Épp belebotlottam a szomszédasszonyomba is, aki újságolta, hogy megy ki a hétvégén a telekre, meg hát mondom, rég láttam, akkor már elbeszélgettünk egy kicsit, summa summarum egy fél óra bánta, és hát aztán utána lementem a napocska falatozóba a heti kajámat rendezni, mert most péntekig nem megyek egyáltalán dolgozni, ugye ma lesz a akkucserés nap, aztán van még 2 Bianco szabad nap, ami nagyjából szabadon felhasználható, bár hát igazából
csütörtökön már fogok készülni a péntekre olyan szempontból, hogy hát elvégzem a házi munkát is, meg valamennyire előkészülök a klímaszereléshez, mert hát a hűtőt szeretném kirobbantani a helyéről. Bár mondták, hogy nincs rá szükség, de hát úgy vagyok vele, hogy több évente ezt nem árt megcsinálni, mert hát hogy néz ki hátul a hőleadó felülete is, meg egyébként is ugye ott azt a sarkot majd a fúrás, faragás után célszerű tüzetesen kitakarítani, szépen fölmosni, úgyhogy hát összesen ennyi terv van, illetve Fülesnek már újságoltam, hát akkor nektek is elmondom, hogy napokban próbálkoztam a DaVinci Resolve nevezetű videószerkesztő programmal, amit egyébként mindenkinek csak ajánlani tudok, mert hát a legfő érv mellett az, hogy ingyenes, de egyébként meg egy profi funkciókkal, profi felhasználásra alkalmas videószerkesztő programról van szó. Egyébként lehet, hogy majd arról is csinálok egy nagyon csak az alapokat taglaló és bemutató, csináló videót, mert tulajdonképp még az a másik előnye, hogy szinte univerzális, ugye van Windowsos, Linuxos és Mac-es verziója egyaránt, tehát aki többféle platformot használ esetleg, akkor annak van az a lehetősége is, hogy mindegyik platformon ugyanazt a videószerkesztőt tudja esetleg használni. És hát ugye ingyenes verzióról beszélünk, ez hát van egy kibővített funkcionalitású, megvásárolható verziója is, de hát olyan kezdők számára főleg lényegtelen funkciókkal van az fölvértezve, illetve olyan funkciók vannak az ingyenes verzióból kihagyva, amit tulajdonképp egy háztáji átlag felhasználó bőven tud nélkülözni, tehát mondjuk példákat mondok, ami jut eszembe, hogy nem tud például 8K-ba meg 16K-ba exportálni, hát most bum neki 4K-nál megáll a tudása az ingyenes verzióban, és akkor ezen kívül még a HDR videókat sem tudja kezelni az ingyenes verzió, de hát azért tegyen föl a kezét az az agykárosult rajtam kívül, ugye, aki háztáiban ez idáig valaha is HDR videókat szerkezgetett a kis csulós PC-jén. Úgyhogy itt bepofátlankodtam a belső sávba, mert a felső rakparton tervezek majd hát most olyan középszar buksika,
Már a turbo szempontjából egyébként csodálatos. Most egyébként eléggé le van terhelve, mert van benne egy olyan 2 hónapra elegendő üdítő készlet a csomagtartóban, mert azt még nem hordtam föl a lakásba, és azon kívül még van benne a ugye eddig használt DeLonghi olajradiátorom, amit viszek a fülesnek, meg hát ugye vannak itt egyéb tartozékok, cuccok, meg itt van az a nagy praktikeres szatyor, amiben rengeteg videós kelléket hurcolom, és hát azért ez a szatyor lett a választás. Egyébként ott látszik is a első ülés mögött a teteje a szatyornak, hogy még hál' Istennek nem repült le az egyik fékezésnél az ülésről. Mert gondolkodtam én már kabinbőröndön is, hogy abba fogok bepakolni, amivel Bajára szoktam egy hétre lejárni. Körülbelül ki is töltötte volna a cucc, csak az a probléma, hogy a nagyobbik videóállvány, vagyis hát videóállvány tulajdonképp csak egyet viszek, de a nagy állvány az hosszában nem fért volna be a bőröndbe, úgyhogy ezért lett ez a megoldás választva. Na hát itt most megint megszívtam a Petőfi hídra fölkanyarodókkal. De már is tudunk haladni tovább. Egyébként csendes buksika, nem kopog, nem zörög, szépen rugózik, hát az a rozsda, ami van rajta, az van rajta, meg egy olajcsere szűrőcserét már nagyon időszerű volna megejteni, de hát sajnos most ezzel a klímával kigaljaztam magam teljesen, úgyhogy ilyenről álmodozni se tudok, hát a tank is lassan már majd porzik, úgyhogy majd egy tele tank is elkelne bele, úgyhogy azt még meg fogom ejteni. Aztán majd utána a következő havi 8-áig, amíg jön a fizetés, addig majd a hideg lakásba szürcsölgetem a benzint, mert ugye az lesz, vagy gázolajat, tök mindegy. Azt meg majd kidolgozzuk, hogy lesz, mert olyan még sose volt, hogy valahogy ne lett volna. Egyébként időközben már a Cyberlink nevezetű szoftvercég is rá akar csapni a bankszámlámra. Tudjátok, amelyik a Power Directort készíti, mert ugyanis 1 évvel ezelőtt arra kötöttem kínomba 1 éves előfizetést, hogy azzal könnyebben boldogulok, de hát mint kiderült, szarabb lett, mint volt szinte, úgyhogy gyakorlatilag használt semmit nem vettem. De hát ugye most meg már mindjárt rá akartak csapni a következő éves előfizetési díjra,
hála a jó Istennek, hogy nem volt azon az internetes számlán annyi összeg, ami azt a nem tudom 130-140 vagy mennyi dollárt lefedezte volna, úgyhogy egy sikertelen tranzakció lett belőle több alkalommal is, mivel azért azóta is próbálkoznak rendületlenül. Én meg hát ugye mindenképpen azóta figyelek rá, hogy sose legyen rajta ekkora összeg azon a számlán, tehát hogy ne tudják levonni az összeget, mivel hát ugye nem óhajtok már velük kapcsolatban lenni, és hát voltam fönn a oldalukon is, fizetési oldalukon is, és ravasz módon nincsen olyan menüpont, ahol simán online le lehetne mondani a előfizetést, úgyhogy ezt majd valahogy az ügyfélszolgálatukat kell nyaggatni, vagy levélben, vagy telefonon. Hát mondjuk a telefon az elég esélytelen, mert hát nyelvtudásból finoman szólva is gyenge vagyok. De hát azért egy levelet azt csak összerítjentek majd a valamelyik fordító programnak a segítségével. Itt megy egy PET palack, természetesen 19-es, ugye a Gellért rakparton szédelgünk, gyökkettővel lépésről lépésre, és akkor valaki mondta, hogy itt van egy 20. század elejé benzinkút valahova a járda szélére kitelepítve dísznek, azt kellene megfigyelni, mert én is kíváncsi vagyok rá, meg akkor nektek is megmutatom a dolgot, ha még el nem hagytuk, mert lehet, hogy egész ott van a Szabadsághíd felőli oldalon a rakpart elején, vagyis hát ugye attól függ, honnan nézzük, mert a város központ felől ez ugye a vége. Itt csak tűzcsapok vannak, szépen számolgatom, nézegetem őket, tehát semmi más egyéb, villanyoszlopok, meg néhány fa van, de ilyen benzinkút oszlopot nem láttam, meg továbbra sem látok. Tűzcsap az már legalább a harmadik jön, de hát nem az elejétől számolom, lehet, hogy már több is volt. És akkor láttam egy kérdést, hogy miért nincsenek villamosos videók. Hát a néző úrnak azt javaslom, hogy február környékén nézegessen videókat, mert akkor indult ez a történet, és hát nem szeretném, hogy most már minden műsor ide fusson ki, még egyelőre nincsen se pozitív, se negatív fejlemény a villamosos ügybe, de hát remény hal meg utoljára, én bízom benne, hogy lesz majd pozitív dolog is ez ügyben. Kicsit akkor váltsunk át a külső nézetre, hogy ne legyen olyan uncsi a dolog.
benzinkútoszlop továbbra sincsen. Aztán az is lehet, hogy a bal oldalon lett volna, meg az is lehet, hogy jól át vagyok ezzel verve, és nem is létezik ilyen. Most minden esetre még a kép is homályos így, mert ugye a telefontartóra fókuszált a kamera, mert az foglalta a jelentős részét a képernyőnek. És hát nincs itt túró se, vagy elhagytuk, vagy pedig nem is volt. Van ikertátrás, 19-es is, az állt a bal oldalon, és akkor 17-es is van ikertátrás, arra meg az van írva, hogy terelés. Tehát ez a kolléga ismerős volt, de nem figyelt. Hát sajnos itt beleestem egy jó nagy dugóba, annál tovább fog tartani a videó, mert legkésőbb valahol a Budagyöngye környékén le fogom kapcsolni, meg az is lehet, hogy a melegtől még előtte le fog állni. Na most már minden esetre jól kiszellőzött a bódé a füsttől, és akkor benyomom a klímát, mert hála Istennek idén ezt se kellett töltögetni. És szépen haladunk tovább, szemből egy 61-es. Itt az a furcsaság, mikor ez a baloldali sáv mellettünk, onnan lehet jobbra kanyarodni, mindjárt most kapnak ők szabadot, tehát a bal sávból mennek el arra jobbra szépen, és akkor már itt a nyitott, nem tudom milyen terepjáróval is ott örömködnek a fiatalok itt a szegény negyedbe. Ugye itt vagyunk a Szarvastéren. És akkor most nem tudom, hogy Attila utat, vagy pedig a Krisztinát célszerűbbe becélozni, mert nem vagyok ennyire tájékozott itt a budai forgalmat illetően. Úgyhogy inkább maradok az Attila útnál, mert mondjuk az is most már jó régen csak egysávos. Úgyhogy itt érkezünk a Krisztina térre, itt ügyesen be van a buszmegállóba vezetve a forgalmi sáv, és akkor ezen a sávon tovább haladva így egyenesen a Attila út további részén ugye végig tudunk menni egész a Moszkva térig, és akkor onnan meg a Szilágyi fasoron folytatjuk útunkat. Most nem tudom, mi itt a forgalmi rend, hogy érdemes lenne a szélsőbe pofátlankodni, csak hát az a helyzet, hogy ez nem egy rakéta, úgyhogy elég nehézkes vele a pofátlankodás, főleg a alacsony sebességről fölgyorsulás, úgyhogy inkább így szépen beálltam a belső sávban a sor végére. És akkor itt a következő lámpa már
tilt is le a nem tudom milyen utca sarkánál. Majd megnézzük, hogy felelevenítsem a megfakult tudásomat. Ugye egy villany Chevrolet megy előttünk, egy öreg darab. Lehet látni, hogy egész máshogy indul, mint ahogy Buksika, és Roham utca volt. Úgyhogy szépen csapatjuk tovább, már kezd a klíma egy kis hűvöset csinálni. Már hát azért a műszerfaltól az üléseken keresztül itt az egész bódé fel volt forrósodva, úgyhogy hát ilyen rövid városi úton belül nem lesz itt olyan nagyon hideg. Ugye talán Mikó utcát kereszteztük. És hát itt jobb oldalt fölfele van egy csomó ilyen kis gyakorlatilag lépcső, ami mind egy utca, és akkor ott is vannak jobbra-balra házak, az egy ilyen kis lépcsős utcába valamikor itt volt a My Action Camnak a üzlete, tudjátok, amelyik a drónokat árulja, ott a Lechner-Ödön fasoron a Csepeli hév mellett, és én még ebben az üzletükben vásároltam azt a tapadó korongos telefontartót, amit kérdeztetek múltkori live-ba, hogy rakom föl a villamosba, megitottam ott a telefont, úgyhogy az már olyan régre nyúlik vissza. És akkor itt is vagyunk már a Vérmező utcai lámpánál, vagy Krisztina körúti, attól függ, honnan nézzük, ugye balra Krisztina, jobbra meg a Vérmező utca nyílik. És mindjárt szemben az már a postaház, ugye ott volt a postának is, meg hát valamikor összetartozott a távközlés a postával, ugye a régi rendszerbe, úgyhogy a Matávnak is ott volt a vezérigazgatósága ebben a jobboldali gyönyörűen felújított épületben. És hát ide is jártam még Matávos kedves állandó utasomért taxis koromban, és most meg az van kiírva rá, hogy Magyar Nemzeti Bank, úgyhogy hát ezért van ez ilyen szépen felújítva. Én meg óvakodom az elindulással, hogy le ne fulladjon Buksi itt a klímával. Hát itt most beálltunk a kereszteződésbe egy kicsit, de hát mögöttünk is állnak. Ez az, amit nem szabad csinálni, mert mi van, hogyha közbevált a lámpa, ugye keresztirányból is szeretne bejönni egy pár autó,
És akkor elértük a Moszkva tér sarkát, ott már kanyarodik ki egy 61-es, lehet, hogy ugyanaz, amit az előbb láttunk. Kanyarodik ki a Szilágyi fasorra, szintén Ikertátrával. Meg hát ez a sok új modulóbusz. Jobb oldali meg egy Citaro, a 129-es. Úgyhogy hát itt is ott valami kis aranyos villanybusz megy föl a Várfok utcán, azt én nem látjuk. Lepattintani még amíg megy a live, mert arról már tud, hogy elindultam. Tehát gondolom, hogy telefonálás az megszakítaná a live-ot valószínűleg. Ez meg egy mambusz volt itt bal oldalon. Nem ismerem, csak rá volt írva. És befele jött egy 59-es szintén az Ikertátrával. Ez pedig talán megint egy moduló, úgy van. Most nem tudom, hogy itt van-e buszsáv, nincs, de hát nincs tábla meg. Fölfestés sem mindegy, hát itt maradunk, jobb az útminőség talán. Szédület jobbról előz, a koma pedig hát hadd ne mondjam, hogy mennyivel mentem, de legyen elég annyi hozzá, hogy minden esetre 50 fölött. Egyenes az továbbra is szabad. És akkor itt a Credo volánbuszok. Hát gyerekek, fölmegyünk itt a hegyre, aztán akkor megússzuk ezt a fasori cirkuszolást. Legfeljebb majd kicsit eltévedek, meg mit tudom én, majd tolom az autót fölfele, majd meglátjuk. Már nem nagyon híres a hegymászásáról.